Üdvözlöm mindenkit, én Hetszer Ádám vagyok. Én pedig Radnai Fanni, és ma Horváth Máriát kérdezzük az ólomüveg készítésről. Megtudhatjuk, hogy pontosan mit dolgozol? Én is üdvözlök mindenkit. Én üvegtervezőiparművészként dolgozom. Amellett, hogy az egész pályám párhuzamosan futott a tanítással, hogy emellett én középiskolai tanár vagyok, egy gimnáziumban tanítok rajzot. Mióta foglalkozol így ebben a szakmával? Nagyon régóta. Én 96-ban végeztem tanárképző főiskolát, és ezután kezdődött nekem tulajdonképpen az iparművész pályám. Még ezzel nem voltam megelégedve, hogy elvégeztem a tanárképzőt, én biológia rajzon végeztem Nyíregyházán, de mindig is vágyam volt az, hogy vagy képző, vagy iparművészetit is elvégezzek. És ezután én rögtön felvételiztem az iparművészetire, de nem vettek fel azonnal. De nem is akartam elhelyezkedni tanárként, és úgy hozta a sors, hogy egy hirdetésre jelentkezve egy müncheni galériába festménymásolatokat készítettem, hivatalos festménymásolatokat, hiszen akkor én még jobbára úgy képzeltem az életemet, hogy én majd festő leszek, és majd ebből fogok megélni. És hát ez jó dolog volt, mert nagyon jól kerestem vele, és rengeteget tanultam még vele. Tehát a festménymásolatok készítésével nem egyszerű dolog. És még ezt megelőzően, tehát ami még az iparművész pályámhoz kapcsolódik, és nagyon-nagyon meghatározó volt az, hogy amikor az első diplomamunkámat készítettem, az a szülővárosomban, Szikszón, a református templom restaurálásából íródott az a diplomamunka. És amikor az ásatások folytak, én is ott rétegrajzokat csináltam a régész mellett, akkor egyszer csak betoppant Rádai Mihály a stábjával. És ott mi összeismerkedtünk. Nagyon-nagyon szimpatikusnak találtam, megkérdezte, hogy mit keresek én ott, elmondtam, hogy diplomamunkát írok, és ezután, amikor én a festménymásolataimat vittem Pestre, valahogy mindig összefutottunk, beszéltünk. És az ő révén kerültem én a Városligeti tavon álló Robinson étterembe. És ott kérdezte meg a tulaj tőlem, hogy tudok-e üvegre festeni. És hát egy ilyen huszárvágással azt mondtam, hogy persze, hogy tudok, de sose próbáltam. Mondta, hogy jó, akkor erről majd még beszéljünk. Hazajöttem, vettem egy darab olívzöld festéket, azzal festettem egy napocskát otthon a tükörnek a sarkára. Mikor láttam, hogy ez teljesen jól tart ez a festés, felhívtam, hogy jó mehet ez a fajta munka. És akkor az egész nyaram azzal telt, hogy én a Robinsonban festettem, akkor, amikor éppen nem volt vendégsereg, vagy utána meg villágba, tehát úgy hozta a sors, hogy villágba kellett ilyen dekorfestést csinálni. És akkor ez így tudatosult bennem, hogy ez az üvegen, bejövő fény, ez teljesen más színeket eredményez, teljesen más fajta festésmódot igényel, és eldöntöttem, hogy akkor még nem volt divatos, akkor még nem volt reneszánsz a Tiffany üvegnek, meg az ólomüvegnek. Viszont egyre jobban fogalmazódott a gondolat, hogy én nem olyat szeretnék csinálni, amit mindenki tud, nem egy dekorfestést szeretnék csinálni, hanem azért egy lényegesen ritkább szakmát szeretnék megtanulni. Az nekem sokkal jobban tetszik. Meg kihívásnak is gondoltam, és nagyon-nagyon nehéz volt olyan üzleteket találni, akik alapanyagokat forgalmaztak, sőt, gyártatnom kellett, azt is csak Pesten tudták csinálni, gyártatnom kellett ólomsíneket hozzá, és forrasztó anyagokat csináltatni hozzá. Tehát nagyon-nagyon bonyodalmas volt, ma már lehet készen kapni ezeket. Hát így indult a pályám. Rádai Mihály egyébként nagyon sok mindenre rávilágított. Tehát akkor még a felújítatlan Gresham palotába bementünk, ott Roth Miksa üvegeket láttam, azok borzasztóan megfogtak engem, és azt mondtam, hogy hát festeni tudok, rajzolni tudok, akkor ezt miért ne tudnám megcsinálni.
És akkor közben engem felvettek az iparművészetire, na de ott sem tanítják ezt, ma már tanítják, de akkor még nem tanították sehol sem. Én ott környezetkultúra média szakon végeztem, de én már közben folyamatosan csináltam az üvegeimet. És úgy hozta a sors, hogy az első nagyobb templomos munkám az Miskolcon a leégett tetemvári református deszkatemplom volt. És ez nekem óriási élmény volt, hogy én egy ilyen léptékű műemléktemplomban munkát kapok és részt vállalhatok. Úgyhogy innen indult igazából a karrierem idézőjelben. Tehát ez volt az első olyan referencia munkám, ami alapján én később más egyházi munkákat is megkaphattam. Milyen sikereket éltél el a munkád során? Tehát, hogy milyen kiállítások voltak, vagy voltak-e ilyenek? Üveggel kiállítani viszonylag nehéz, de Budapesten a Rótmiksa Emlékházban rendszeresen minden évben rendeznek kiállítást a kortárs üvegművészeknek, azon minden évben szerepelni szoktam, illetve a budapesti állat- és növénykertnek a kósházába csináltam egy üveg négyest, egy négy darabból álló monumentális sorozatot, méghozzá Kós Károlynak a terve alapján. Tehát volt egy egészen pici, egy ilyen 10x20 cm-es kis rajza, amivel engem megkerestek, hogy ezt meg kellene csinálni körülbelül olyan 2,5 méter magas és 4 méter széles üvegbe kellett felnagyítani. Tehát nagyon-nagyon sok részletet újra rajzolni, színeknek utána járni, hogy abban a korban, amikor ő ezt rajzolta, akkor vajon milyen színhasználat, vonalvezetés volt. És ehhez kellett még további 3 darabot terveznem. Ennek az egyik darabja volt a műcsarnokban kiállítva. Millennium iparművészeti kiállításon például. Hát számos egyéni csoportos kiállításom volt, amin szerepeltem, de alapvetően ez a műfaj nem kiállításra termett. Inkább arra, hogy a végleges helyükre kerülnek ezek az üvegek, ugye középületekbe, fürdőkbe, például a Miskolc-Tapolcai barlangfürdőnek az üvegkupolája, vagy hát szállodákba kerültek üvegeim, például a Miskolc Lilafüredi Palota szállóba csináltunk nagyon-nagyon sok üveget, restauráltunk is a Mátyás teremben sok üveget, illetve a Hunyadi teremnek több mint 30 üvegét készítettük. Itt is stílusában illeszkedni kellett az épület meglévő stílusához, tehát nem lehet annyira modern, és nem lehet annyira egyedi. Tehát azért alkalmazott művészet ez az iparművészet. Mik a szakmának, vagy inkább ennek a munkának a nehézségei, és ezeket hogyan lehet leküzdeni? Nyugodtan lehet szakmának nevezni egyébként, mert hasonló más kézműves szakmákhoz, mert kívülről lehet, hogy nagyon szépnek látszik, hogy az ember önállóan rajzol, tervez, fest, színes munkákat csinál, de azért ennek nagyon-nagyon sok fizikai vonzata van, sok-sok fizikai munkával jár. Tehát először is nekem meg kellett tanulnom üveget vágni, mert hiszen senki nem tanított erre. És hát ugye sok eszközt kipróbáltam én, volt az édesapámnak üveges barátja, de hát ő is csak egyenest tudott vágni, tehát görbét, éveket nem nagyon. Illetve ezeket pontosítani kellett, meg kellett tanulni üveget csiszolni. Az üvegcsiszoláshoz eszköz kellett, ami üzletben kapható volt, ez nagyon-nagyon gyenge kis szerkezet volt, ehhez csináltatni kellett külön csiszológépet. Erősebbet, amivel tulajdonképpen sok órát lehet folyamatosan dolgozni, anélkül, hogy túlmelegedne. Tehát tulajdonképpen olyan szakmákat meg kellett tanulnom forrasztani, például. Hát az sem túlságosan női szakma. De mindent lehet szeretni, minden részét lehet szeretni.
Ebben viszont az édesapám, amíg élt, addig nagyon-nagyon sokat segített. Mi együtt dolgoztunk. A tervezés, festés az az én munkám volt, de az üvegvágás utáni becsiszolás, illetve a forrasztás az az ő munkája volt. Tehát sok-sok időt és sok munkát levett a vállamról. Illetve hát a másik nehézség még a festés, amit kevesen csinálnak, tehát sokan belefognak ebbe a Tiffany vagy ólomüveg készítésbe, inkább a Tiffany a népszerű, mert egyszerűbb az összeállítási módja, mint az ólomüvegnek, és a festéshez nem értenek többnyire, illetve eszközigényes, mert szükség van egy olyan kemencére, amelyik legalább 600 fokot bír. Mert ezen a hőfokon égetem rá a festést az üvegre. Tehát én a hagyományos módját, az eredeti hagyományos módját űzöm az ólomüveg készítésnek. Tehát én ezt a dekorfestést, amit a pályám kezdetén említettem, azt én abszolút elhagytam rögtön az első évben. Ez mindenképpen jó, hogy még a hagyományos módszert alkalmazod. Szerintem... Azért jó, mert tartós, mert nem kötik le, és tulajdonképpen amíg az üveg el nem törik, amíg ki nem esik a helyéről, addig ez a festés nem fog módosulni, tehát az időjárás, a napfény, az UV egyáltalán nem tud ártani neki. Tehát ez tulajdonképpen üveg alapú festék, ami az üveg felületébe bele is olvad, bele is ég. Ellentétben a dekorfestékkel, ami csak rászárad, és az UV-ra az évek folyamán megkopik, megfakul. Azt szeretnénk kérdezni, hogy mennyire tudsz művészként kiteljesedni a szakmádban? Ez nehéz kérdés. Szeretnék jobban kiteljesedni a szakmámban. Én nagyon orientálódtam az egyházi munkák felé. Valahogy a sorsom azt hozta, hogy több egyházi munka talál meg, mint világi. Tehát értem a világi alatt a magánmegrendeléseket, ami ugye lényegesen modernebb, frissebb tud lenni, és kicsit gyorsabban készül el, mint egy egyházi munka. Az egyházi munka az hónapokig, vagy akár egy épület esetében évekig is eltarthat, mire egy üvegsorozat elkészül. És ezzel együtt vannak megkötések az egyházi üvegművészetnél. Egyrészt nem mindegy, hogy milyen felekezetnek készül az üveg. Reformátusoknál nem lehet figuratív ábrázolás, inkább csak ornamentális, vagy jelképekkel. A római katolikusoknál nyilván szenteket kell ábrázolni, és az épülethez illeszkedően, az épület stílusához illeszkedően nyilván bele tudom vinni a saját stílusomat, de nem mindegy, hogy az egy műemléképület, vagy pedig egy új építésű épületről van szó. Egy műemléképület sokkal-sokkal kötöttebb. Például a Gönczi Római Katolikus templom, ami megint csak egy kedvencem, vagy Hídvégardóba, Kálósemjénbe készítettem olyan üvegeket, ahol a templomok műemlék, vagy védett templomok. Nagyon-nagyon költ, hogy az most egy barokk templom, vagy egy valaha volt barokk templom, amit klasszicistának már átépítettek. És akkor ott jön az, hogy a tervezőnek, az építésznek milyen az elvárása, hogy mifelé hajoljunk, visszanyúljunk egy kicsit a barokk ábrázoláshoz, vagy már lehet egy picikét elrukaszkodni tőle. És utána ezt még sokan átnézik, sokan lektorálják, tehát akár az egyháztanács részéről, és nagyon sokszor az adományozó, adonátor részéről, aki fizeti az üveget. Onnan is jönnek kívánalmak. Ha pedig egy magánmegrendelésről van szó, egy villáról, vagy egy magánház esetében, ott azért az lényegesen egyedibb, a saját stílusomat lényegesen jobban bele tudom vinni. Sem mindegy, hogy férfi vagy nő a megrendelő, tehát ez is meghatározza a színeket, a vonalvezetést. Értem, és annak, aki erre
pályára szeretne menni, milyen beosztásban kell elképzelni a munkáját? Például egy ilyen beosztotti szerepben, vagy vállalkozói, esetleg szabadúszó? Uh-huh. Ez az üvegtervezőipar művész munkája viszonylagosan magányos munka. Érdemes valakihez elszegődni egy-két évre dolgozni. Mert kevesen vagyunk az országban, akik ezt csináljuk, de azért vagyunk, vannak ilyen műhelyek. Érdemes megtanulni ezt a szakmát, lényegesen gyorsabban lehet vele haladni, hogyha van, aki megosztja a tudását. Nekem az volt a problémám, hogy annak idején volt körülbelül 5-6 ember az országban, ki ezzel foglalkozott, és eszük ágában sem volt beengedni engem a műhelyükbe. Ugye konkurenciát termelnek ki. Ez ma is így van egyébként. Nehéz dolog ez. Én egyéni vállalkozóként éltem le az életemet, tehát azt tudom mondani, hogy egyéni vállalkozóként, de érdemes valakivel együtt dolgozni. Tehát legalább ketten együtt csinálni ezeket a munkákat, munkamegosztásban, hát körülbelül egy ilyen manufaktúrában tudom elképzelni, ahol mindenki valamilyen részfeladatban jó. Mert végül is így az idő megfeleződik, vagy akár megtizedelődik, hogy együtt megy a munka, és nem minden részfeladatot egy embernek kell készítenie. Illetve hát van kivel megbeszélni, hisz kell a visszajelzés, hogy az a terv, vagy az a két szín egymás mellett, ez a két üveg egymás mellett, az vajon jó-e? Mert bizony az ember hajlamos megszokni a színösszeállításokat, az üvegtípusokat, akár mennyire sok van belőlük. Én hajlamos megszokni bizonyos dolgokat, vannak kedvencek, amit mindig használok, és jó, hogyha van valaki, aki valami mást is mellé tesz, és újszerű dolgokat mutat. Más szemmel látja a dolgokat. És esetleg miben más a munkád ahhoz képest, amit először elképzeltél róla? Sosem olyan a felrakott üveg, mint amilyen eredetileg elképzelem. Én mindig csalódást okozok magamnak. Mert nagyon sok idő, mire megtervezi az ember azt a bizonyos üveget. Van, amikor tovább tart megtervezni, mint kivitelezni. Mert azt gondolom, hogy a terv az alapja mindennek. Itt nincs arra lehetőség, mint akár egy táblakép festészetnél, vagy egy olajfestésnél, hogy felrakom a falra, hátra lépek, és ha nem tetszik, átfestem. Itt nincs erre lehetőség. Itt a sok pici darab üveg között forrasztás van, az üvegek meghatározottak, hogy mekkorák. Ha már egyszer elvágtam, becsiszoltam, megfestettem, és utána összeállítottam, már nincs lehetőség a további javításra egyáltalán. Tehát ha egy templomi munkát csinálok, ami mindig nagy léptékű, tehát több négyzetméteres üvegek ezek, darabonként is. Ezt egyszerűen nincs lehetőségem felemelni korábban. Nem tudok átlátni az üvegeken. Tehát az asztalon dolgozok végig, és csak a fejemben játszódik le, hogy az a árnyalat, az a szín, az jó lesz-e. Nyilván az üvegeket natúrban még egymás mellé oda tudom próbálni, de a kép egészét azt nem látom soha, csak akkor, amikor akár a több hónapos munkám végeztével felkerül az épületbe az üveg. És amikor az felkerült, tulajdonképpen pont ugyanakkor látom egyszerre és egyben az egészet, mint bármely más halandó ember. És az a különbség, hogy nekik ez új, és azt mondják, hogy jaj, de szép. És azért ez általában úgy szokott történni, hogy ez örömöt okoz nekik, amikor elkészül egy-egy üveg, hisz mindig nagyon várják már. Én meg hátralépek, és egyszerűen látszik rajtam a csalódás, hiszen vannak bizonyos árnyalatok, amiket esetleg nem úgy képzeltem el. És ez furcsa dolog, mert ha visszamegyek mondjuk egy fél év múlva, vagy egy év múlva ugyanabba az épületbe, felnézek, akkor
akkor azt szoktam mondani magamban, hogy nem is tudom, mi volt ezzel a bajom, hisz addigra elfelejtem a saját problémámat. De szerintem ez visz előre, hogy sose legyen olyan, hogy az ember felnéz és azt mondja, hogy fú, ez itt tökéletes, ahogy van. Mindig kell tudni egy kicsikét javítani rajta, vagy a tanulságot levonni. És vissza szoktál megnézni a régi munkáidat? Kimondottan azért nem szoktam visszamenni, hogy a saját munkáimat nézegessem, esetleg valamilyen esemény miatt kerülök vissza, hisz ezek, mint mondtam, jó részt templomi munkák, egyházi munkák, és hogyha visszavetődöm ugyanabba az épületbe, akkor nyilván megnézem ezeket a munkákat, és ha van egy esküvő vagy keresztelő, akkor azért a fele azzal telik, hogy nézegetem, hogy vajon mire emlékszem belőle, hogy tényleg olyannak emlékszem rá, mint amilyen, vagy valamit egy picit az emlékeim már változtattak rajta. Másik kedvencem még egyébként, még azt zárójában megjegyezném, hogy az édesanyám révén én felerész polgár vagyok, és bolgár kisebbségi önkormányzat rendszeresen meg szokott hívni, tehát össze szoktunk jönni, és nem tudom, hogy itt egyébként Borsodban biztosan sokaknak mond valamit Felső Zsolcán rengeteg bolgár van, és oda készült már több görögkatolikus üveg, ami így a bolgároknak sokat mond, egy Szent Demeter üveg, amit csak érdekességként jegyzem meg, hogy Bulgáriából hoztak földet. És az a föld van beépítve egy kis kör alakú lencse alá az üvegbe. Ez egy kicsit érdekes. Igen. Azt szeretném kérdezni, hogy mit gondolsz annak, aki erre a pályára szeretne lépni, milyen konkrét készségekkel kell, hogy rendelkezzen? Mindenképpen meg kell tanulni rajzolni. Tehát a perspektíva, a figura rajzolása, a portré, a kezek rajzolása nagyon-nagyon fontos. Azon túl, hogy festeni tudni kell, tehát a színelmélettel tisztában kell lenni. Kicsit másképpen működnek a fényszínek, mint a festékszínek. Hát másképpen működik az üveg, mint a festés. Ez nem szabad türelmetlennek lenni, mert csak évek alatt jön meg tulajdonképpen az a tapasztalat, amivel az ember tényleg harmonikus dolgokat tud létrehozni. Az elején mindenki nyilván mutatós tárgyakat, vagy mutatós üvegeket készít, de nem feltétlenül harmonikus. Aztán nem baj, hogyha nem csak színelmélettel, hanem a művészettörténettel is tisztában van az ember. Alapvető dolognak tartom, hogyha valaki egy ilyen tartós munkát csinál, mint az ólomüveg, ami több száz évre készül, annak nem szabad kilógni az épületből. Nem szabad, hogy ne illeszkedjen jól az épülethez. Illetve, hogyha valamilyen történelmi személyiséget, vagy egy szentet ábrázolunk, utána kell olvasni a történetének, és hűnek kell maradni a korához. Tehát nem szabad, hogy teszem azt Szent István egy teljesen más attribútummal, más karddal jelenjen meg, mint ami esetleg a kezében lehetett. Vagy más motivumok díszítsék a ruháját, vagy a csatjait. És esetleg milyen beállítódású fiataloknak nem ajánlanád ezt a szakmát? Nyilván a türelmetleneknek nem ajánlanám, inkább ajánlanám azoknak, akiknek van kézügyessége és türelme. Mindenképpen. Hát akik a manuális világban élnek. Nyilván most már a fiataloknak nagy százaléka a digitális világban veszlik el,
de annak is lehet egy jó kiegészítője. Akár csak hobbi szinten, ha csak színezetlen, csak festett, színezett üvegből készült tiffani üvegeket készít valaki, az is óriási örömöt okoz a saját magának is, illetve a környezetének. Nagyon jó ajándékokat lehet készíteni, karácsonyfa díszeket. Tehát, hogyha csak picikébe is ajándéktárgyakban gondolkodunk. Mindenképpen türelemjáték. Mennyire fontos a munkádban a kapcsolatépítés? Nagyon. Nagyon. Tehát érzem is egyébként a karantén időszak miatt a nehezebb kapcsolattartásnak az eredményét. Tehát akár szakmán belül, akár a munkák megszerzésével kapcsolatban mindenképpen szükség van a személyes kontaktusra. Tehát ez nehezíti, ez az időszak mindenképpen a munkánkat. Arra viszont tökéletes ez a munka, hogy ilyenkor saját műteremben bezárkózva is nyugodtan mennek a munkák. Nem kell kimozdulni, nem kell munkahelyre menni, és igazából akár hónapokig bezárkózva lehet dolgozni. Akkor nem is kell utaznod a munkád miatt? A munkák megbeszélése miatt kell utazni, azt mindenképpen személyesen kell megbeszélni, ez nem egy másképp, de amikor már a munka tulajdonképpen, tehát a munkát, amikor már elvállaltam és megbeszéltünk minden részletet, az árajánlatot elfogadták, a szerződést megkötöttük, onnantól kezdve tulajdonképpen ezek az üvegek a saját műteremben készülnek el, és csak akkor kell megint menni, amikor már teljesen kész van, és a helyére kell építeni az üvegeket. Tehát ott helyszínen nem történik semmilyen munkavégzés. A helyszínen csak a beszerelés történik, vagy a berakása a helyére? Így van. A helyszínen csak a beszerelés történik. Az egy-két óra alatt, tehát egy üveg, egy-két óra alatt bekerül a helyére. Ezek már... Csapban is részt szoktál venni? Részt szoktam venni, odalent szoktam izgulni. Hát ezeket állványról rakjuk be. Ehhez nekem mindig megvan az a néhány ember, aki segít, aki behelyezi, beépíti. Tehát ezekhez is szakember kell, aki tudja, hogy hogy lehet megfogni ezeket az üvegeket, hogy lehet mozdítani őket. Addig, amíg keretbe nem kerülnek, addig meglehetősen instabilak. Amikor már keretbe kerül, akkor már tulajdonképpen teljesen stabil, nem sérül, és 100 évet kibír a helyén. Úgyhogy igen, nekem tériszonyom van, valamikor másztam állványra, nem volt nagy köszönet benne. Tehát izgulva csináltam a munkám, nyilván nem egyedül, mert ez nem egy emberes munka, egy ilyen behelyezés, de amikor már nagyon magasra kell mászni, amikor már két emelet, ugye templomok magasak, eleve már van, hogy egy emelet magasságba kezdődik az üvegnek az alja, és még onnan 4-5 méter magasak, oda már én nem mászok fel, tehát megépítik az állványt szépen, és a bátrak beépítik nekem. Én meg lentről izgulok, és oda sem merek nézni, tehát amíg az üveget felhúzzák, és be nem helyezik a keretbe, amíg be nem billentik, addig oda sem merek nézni, csak a szemem sarkával. Félsz, hogy esetleg eltörik? Igen, mert van egy rossz mozdulat, hogyha egy kicsit nagyobb szögben, többnyire függőlegesbe érzi ez jól magát, ez a típusú üveg. Ha már egy picit nagyobb szögben billen meg az üveg, akkor ugye nagyobb felületűek, sok kicsi darabból állnak, mint egy mozaik, az meg tud roppanni. És ha az egyszer megroppan, akkor vissza kell ereszteni, és újra kell építeni az egészet. Ugye festeni, újra kicserélni a törött üvegeket, és javítani. Hát, templom esetében még nem volt ilyen, magánháznál volt erre alkalom, amikor a beépítésre vittem az üvegeket, és ott volt, aki nagyon szeretett volna nekem segíteni, kicsomagolni az üvegeket, és
sajnos a csomagolással együtt az üveget felrántotta, és derékba tört az üvegem, úgyhogy mondom, hogy akkor lesz, hogy elszedni, vihetem haza. Újra szétszedni és újra építeni. Tehát ez óriási bosszúság. Ez nagy csalódás mindig, ha ilyen történik. Én még azt szerettem volna kérdezni, hogy milyen más szakemberekkel dolgozod együtt, például a beépítésnél. Uh-huh. Mert ugye említetted, hogy az elejénél még csak egyedül vagy páran vagytok. Igen, a társszakmákról. Mindig azt kell mérlegelni, hogy hova kerül az üveg. Vajon új ablakkeretbe kerül, vagy régibe, a régibe kerül vissza. Többnyire most már előírás, vagy elvárás legalábbis, hogy ha már egyszer üveget cserélünk, akkor egy hőszigetelő üveg is kerüljön abba a keretbe. Ha elbírja, hogyha belefér, ha jó állapotban van a keret, akkor először az üres keretbe mindig a hőszigetelő üveget szoktuk berakni. Ez nyilván nem én csinálom, ezt üvegesek csinálják. Nekem vannak nagyon jó barátaim, nagyon precíz vállalkozó, aki rendszeresen megcsinálja ezt, és a helyére is építi ezt a hőszigetelő üveget. És szintén üveges szakemberek kellenek ahhoz, hogy ezt az üveget aztán az én ólomüvegemet aztán mellé építsék. Viszont hogyha teljesen új keretet kell építeni, akkor ehhez vagy fémszerkezet kerül vissza a helyére, tehát lakatossal kell beszélni, és vele kell megbeszélnem, hogy hol legyenek az osztások az üvegen belül. Mert nagyon nagy felületet nem lehet egyben elkészíteni. Nem bírja el magát az ólomüveg. Hát, hogyha megnézitek, mindig nagy felületeknél mindig vannak függőleges vagy sok-sok vízszintes osztás benne, ami nem tűnik fel nekünk, mert egyben a színes üveg valahogy úgy összeolvad, és nem látjuk az osztást, hogyha az jó helyre kerül, és ügyesen van megtervezve. Ehhez kell nekem a figurát is terveznem, hogy nehogy valahol ízületnél vágja el az osztás, ne könyöknél, ne térnél, vagy pont ne nyaknál legyen levágva szegény figurám. Tehát ezt kell egyeztetni lakatossal, vagy ugyanúgy asztalossal, hogyha fa szerkezetbe kerül az üveg. Attól függ, hogy ez most hogyan vállaljuk a munkát, ha még a keretcserével együtt még további helyreállítás kell, akkor nyilván kőművessel is kell tárgyalni, de ezekre már egyébként az évek folyamán megvannak a bevált szakemberek, tehát mindig ugyanazokkal, akik már precízen megbízhatóan megcsinálják.